És a fiatalság barátai, megtapsok, kérünk szépen, nem tudom ki, de nagyon jól csinálja. Adjatok ki oldalra, ez van. Gyerekek! Tessék oda nézni! Ugye a quad, mint olyan szintén egy kibaszotó eleme a stunt riding bemutatók. Tessék oda nézni! Hiába van 4 kereke, ők meg 2 keréken közlekednek. Vagy a hátsó, hallok, galapők tessék oda nézni! Jön vissza! Nem áll meg barátai! Nem elég neki, még nem elég! Gyerekek, látjátok? Nem kimélve ott a genitális régiót, visszaugrik egyszerűen, tessék oda nézni, hoppá! Ó, gyerekek, kitámasztó történő motorolást láthatunk! Ez igen! Ragd egy kerékbe! De ez a befalu, de ezt nem azért vagy. Oké, köszönjük szépen, és hogy hívják a srácot? Varga Péter. Varga Péternek egy nagy tapsok, barátaim! Mondtam én nektek! Hála Istennek, junior kategóriában a drag bike verseny során legalább 8-10 gyermek szokott rajthoz állni. Freestyle-ban legalább 8 kisgyermek szokott általában rajthoz állni, és nagyon sok 14 éves srác dönt úgy, hogy elkezd Street Fighter-kedni, barátaim. Péter barátunk pedig azt nézd meg, nézd, visszateszed, jaj de szép! Tessék oda nézni, barátaim! Életveszély, mennyiben szálltottak 180-nak! Meg vagy a párt, nem látok el oda. Barátaimnak tessék, szóval egy többszörös bajnok, aki most megpróbál kitörni ott a saját keretei közül, short track kategóriában már van egy-két hely ennek a srácnak. Ő is tudja, hogy a polkának az alaplépései természetesen, hiszen ő is jár tánciskolába, csak úgy, mint az összes stunt rider. Jó, neki Peti! Aha, nézd meg! Bevált egyet kézzel gyerekek! Szóval minden pillanatát kontrollálja itt a Peti barátunk. Gyönyörűen csinálja, gyönyörű barátunk, gyönyörű. Egy kis sapóféket, egy kis visszaforgáznak. Na mi lesz még a mutatvány? Engedjen és szaladj utána, 100 hátától. Segítsen! Jaj, de szép, tessék oda, ő is tudja, barátok, ő is tudja. Ő is megkitámasztóra, hát én sose fogom elfelejteni azt, amikor egy 6 évvel ezelőtt az első ilyen hangra, amit most hallottatok, bizony őrjönget humoros, akkor még ott tartott a magyar stunt riding, hogy le tudták tenni egyáltalán kitámasztót a pályára. Most már tessék oda nézni, a kicsik leteszik a pályára. Na mi lesz? Belekapaszkodik ránk rajta akkorát, mint 3 másik, és próbálja a quadot, barátaim, 2 kerékre vágni. Na, még egyszer, Petikén, tessék oda, nem érted, 2-re próbálj, nézd meg. Petike, figyelj, rajta vagyunk, hely, tapsoljátok meg! Hé, gyerekek! Szóval nem az van ám, hogy nézd kifelé a kapára, és akkor itt, hanem folyamatosan nézd meg, még elégedetlen pedig, rázza a fejét, hogy ez most így nem volt jó. A nagyok ezt nem így csinálják, tehát profi emberről az hány évesen? 9-es. Szóval nem tudom, hogy vagyok Kábulban, fantasztikus van már, Istenünk. Jövők rá, nem Tarnási Gábornak nem. Tehetség alapján természetesen nagyon-nagyon szeretünk Gábornak, és nézzük abba, hogy Jöjjön neki! Nézd meg, milyen közel megy a kerítéshez! Majdhogy nem lepacsítik mindenkivel, barátaim! Peti bácsi! Ez igen! Na, egy nedmeszkarik azt mondja, hogy füstöltöz meg a gumit, mert csak kétszer a közösséget állandóan csak attól tud megerjedni, hogyha füstöltöd a gumit. Látod? Sehol se lát. Sehol se. Benne van, nézd meg. Elhomályosította a szemét a verseny, illetve a show, és nézd meg, 9 évesen hihetetlen fanatizmussal. Tessék oda jönni. Tapsoljátok meg! Jöjjön neki, Peti! Ó,
Jaj, de szép. És nézd meg, nem, hogy megkanyarodik csak úgy ilyen simán lazán, hanem azt mondja, a földön még két kerékre. Hoppá, igen. Picit esogódik, de ezt így akarja, így szereti. És megy egyenesen, gyerekek. Hozd vissza, nagyon jó vagy, Petikér. Hát, barátaim. Peti, gyere már azért vissza egy kicsit. Azaz, mert a papa már itt lesz, hogy köszönöm szépen, mi köszönjük nektek egyébként. Gyere csak, Peti. Hopp, nézd meg, az első hibája, látod? 5 percen, meg az első hibája. Mi érjük, Peti? A szevasz, de gyorsan. Maradod csak, hogy így van. Peti, úgy frakciósz? Azon, hogy gondolod, nem próbálja. Krisz! Leszakítottam a fejébe. Na, barátok, nézted el, meg rajta csak kérni szépen! Peti, valóban 9 éves vagy? Azt a mindent, és figyelj, csak hány éve nyomod a motorozást? Nem mondod, ez komoly, és előtte semmi rá se jut, és előtte rollerezni tudtál? És biciklizni, ha azt mondod, hogy nem, akkor nem mondom, nem is tudom, mit csinálod. Biciklizni tudsz? Na jó, azért mondom, de ha nem, akkor a fatert lecsesztem volna, hogy akkor legalább azt tanítson meg, mert ha ilyen az hosszú tudsz motorozni, nagyon jó vagy, és figyelj, iskolában jársz akkor nyilván. A második az... Szóval, és figyelj csak, a tanári tudja azt, hogy te ilyen motorozással meg ilyenekkel foglalkozol? Mit szól hozzá? Sok ilyen tanárt barátaim, sok ilyen tanárt Magyarországon, hogy nincsenek egyetesekben. Jaj, de jó! Oké, Petitét gratulálok, és köszönjük szépen, hogy látta sok ilyen és azt a lezen eleganciát, ahogyan előadja a Gergely Sanyi bácsi motorral.